Jó estét kívánok, hello! Üdv minden egyes nézőnek, szavasz Geri. Elvarázsolsz? Attól félek én is. Na. Indítsuk a streamet. Kicsit váltottam, most kíváncsi vagyok egy másik fajta streamelésre. Hát ha jobb lesz a teljesítmény. Volt, kíváncsi leszek rá. Ne kopog, mit kopogsz? Félsz egyedül? Félsz egyedül? Hát gyere be, akarsz. Én aztán nyitva van az ajtó. Na. Gyerekek, holnap avatár. Ha minden jó megy, ma éjfélkor letöltöm. Aztán majd megcsinálok egy-két beállítást. És holnap délőtt pereg az avatár. Hát ez nekem nem érdekel, Geri. A avatár jobban érdekel. Kíváncsi vagyok. Amit láttam eddig belőle, nagyon ígéretesnek tűnik, de mondom, én pár percet ha néztem belőle. Vagy kiderül holnap, hogy milyen lesz majd teljesen in-game-be. Úgyhogy ma. Kappa? Ott a kappa? Én is ásó meg kapán keresztül is mondom, hogy holnap az biztos, hogy avatár. Eszméletlenül sokat várok tőle. Majd kíváncsi leszek, hogy milyen. Víz a reklám? Aha. Remélem, hogy a... Hát, jó. Még úgy néz ki, még a szeró az jó bírja. Na, gyorsan vége ennek a shaderezésnek mindjárt. Na. Ott is van. Úgy. Az hadd szóljon. Most remélem, hogy azért már jobb lesz itt a szitu. Ugye meg is nézem egyébként. Jaj, megcsuklok. Na, mi történt, Geri? Remélem még van állásod. Rászoktatott a piára? Na, az már rég rossz. Gerikém, ne így el. Nem tesz jót a májadnak se, vesédnek se. Azt nem mondom, hogy ne így el egy-egy valamit, de attól függ, hogy mit iszol. Meg hogy megyek mennyi mennyiséget. Hát te írtad, hogy piára jó ember.
Megnézem, hogy így mennyire stabiliszkusz egyébként a játék streambe. Jó. Alig megy a proci. Na. Én azt mondom... Ja, meg kéne csinálni ezt a szobros küldit. Alóeverás, löty. Nem tudom, mire gondolsz, Geri? Biztos? Majd ki kéne menni előbb. Off on another adventure, are we? Ne szedíts! Jaj, de várja. Jó, azért nincsen, mert nekem kell megtalálnom. Jó. Itt meg volt cucc, de érdekes. Nem tudom, aloeverás, lötyi. És jó? Vagy mire használod? Vagy mit gondoljak? Lumos. Ó, itt lesz majd egy... Egy lepkécske vagy mi? Á, itt. Ugye ezzel is ezért, most sem annyira... Be van az bágosodva? Nem. Jó, azt hittem már. Akkor most... Ez textúrbetöltés. Most akkor ezt hogy kell értenem? Amúgy. Lumos. Geri, ha szabad kérdeznem. Tudom... Na, el kéne jutnom. Hello again. Were you able to get to Honeydukes? Szavasz, fiam. A hollóháthoz kéne mennem. Beküldted kajapornba? Jó, meg fogom nézni. Azt mondja, hova kéne mennem? Nem. Nem. Ide. Érdekes a megfogalmazás, egyébként azért nem értem. Ja, nézem. Hát, az már te... Erre nem tudok mit mondani. Erre nem tudok mit mondani. Azt mondja, hogy... Meg kéne keresni a bosszit. Ami... A bosszik az fönt lesz még egy szinten.
Ugye? Ja, jó van, csömbbe leszek, jó van már. Még egy... Nem hiszem, hogy még egy szinttel lennék följebb. Ugye megnézzük. Na és te kit vársz egyébként a Game Awards díj győztesének? Van már elképzelésed? Vagy hogy kit látnál szívesen, még az is egy jó téma. Oké, szerintem akkor lehet, hogy még lejjebb van az. Ezen a vonalon végigmegyünk, akkor majd úgyis majd lesz itt egy. Aha, még egyel lejjebb. Még nincs. Holnap kiderül. Ja, itt lesz. Ja, megjött a bossi. A bossi. Descendium. Goodness. Who knew this was all down here? Félszemű bonya átjáró. Lumos. A lift. Must be how I get down. Looks broken though. Broken? Akkor mindjárt megjavítjuk. Azt mondja, hogy... Repair. Szevasz írják. Lumos, minden is. That seems to have done the trick. Most arra vagyok kíváncsi, most átraktam. A streamelést kártyából procira, hogy mennyire... This castle will never cease to surprise me. Mennyire akadozik be néha-néha. Azért szokott nagyon-nagyon ritkán ilyen mikrolagok lenni. Mennyire stabilabb. Ha hagyjam a békére a kártyát. Hát mondjuk így is azért még azért. Eszi. Incendio. Az majd később lesz az a Vákadevre. Leviosa. Hát az így is szokott. I'm going to have to get past this. Az reparó? Mi újság van, círják? Néztem, de ilyen, ők már tolják az oltárt, hát nem tudom, vegyes érzelmeim vannak benne, is. Hát... Oh, it looks a bit broken. Én egy percet, ha láttam belőle, én direkt nem is néztem belőle semmit, mert kíváncsi vagyok, hogy nekem milyen lesz. Arra még nem tudok válaszolni. Egyébként figyelj, más játszani vele és más nézni azért, azt azért tegyük hozzá. Szóval... Hát majd meglátom. Nem tudom. Something is getting in the way of that platform. Mi? Valami akadályozza azt a platformot? De mi?
Lehet, hogy az lent lesz hiba. Nem is úgy várta, mikor lövött fel, tényleg? Na. Nyugi, most egész estig izé lesz. Ma, vagy tegnap még este még vettem egy pár karikát. Mert... a háztokeneket össze akartam szedni, de még van 3 darab, amit majd úgyis majd... szerintem fölküldivel fogom tudni elérni. Úgyhogy remélem ma már izé lesz. Jaj, várjál... Rebellion. Visszahozom a kedvet, hogy nyomjam megint. Egyébként most mennyire másabb a kép, círják, mert most konkrétan nem kártyából, hanem prociból streamelek. Most kíváncsi voltam, hogy mi van. Egyébként tök mindegy, egyébként mind a kettő erős, csak... legtöbbször szeretek kártyából streamelni, mert valamikor sokkal szebb képet ad. De most megkérdezlek téged, hogy most ennél a játéknál mennyire. Másabb. Nem veszed észre a változást? Most azért raktam át, megmondom őszintén, mert ugye ha a kártyá használatánál ugye főleg, hogyha RTX-es a kártya, ugye az RTX magukat használja fel a streamelésre a program. Na mondom, hogy ne az legyen, hogy mit tudom én, röccenjen vagy valami. Ez most én csinálom egyébként. Gondoltam, lehet ma a procit megpróbálom ilyen. Várj, ez olyan izé volt. Revelio. Incendio. Várjál. Ez trükkös volt, arra emlékszem. Visszamegyek. Nem másabb, de nem tűnik fel. Jó, hát persze, jó, figyelj, sokan a streamerek azért szoktak 2 gépet használni, hogy a gamer gépnek a minősége az hozza a max teljesítményt. Most már jó lesz szerintem. Aha. That did the trick. Ez volt a trükk. Úgyis egy gépes streamnél jó, így is jó, hogy csak kártyából, így is jó a prociból. Csak mivel nekem most be van kapcsolva itt a izé. Ugye megmutatom az RTX. Látod? Minden szó szerint maxon van. Hogy azért lássátok a fényeket, meg a csillogásokat, meg ilyeneket. Mennyivel másabb. Lumos. Ha így bekapcsolom, akkor látod azért más a, a fényhatás, meg ilyenek. I need to find a way to open that gate. Hát, hogy szebb legyen a játék is. Hát az árnyék tükröződésekre funkcionál főleg. A fényekre. Hát nézd meg, hogy majd szétvakít egyébként a... Meg amikor süt a nap, érted, akkor jobban megvilágítja mondjuk a... tudom én, a képet, árnyékok jobban jönnek ki. Ilyen tükröződések. Főleg azért szokták. De ennyi? Nem létezik. Ah. Felszerelési helyek megteltek, de örülök. Full ultrán van. Ez konkrétan full ultra az egész. Ez most a legjobb. Konkrétan ami a játékokat lehet érni, az a legjobb minőségben.
Ja. Hát jobban tetszem, élvezétek a játékot. Főleg azért. Jobban nézzen ki. Ezt szétszedem ezeket, ott pukkadjanak meg a zöld cuccok. Zöldeket úgyse fog fölvenni. A kékeket meg eladjuk. Szép amúgy. Hogyha odaadom a laptopom, meg adok 200 k-t a gépedért. Ide többet költöttem. Hát nekem nagyjából olyan gépen volt, mint a te laptopod. Csak megsugom. Szevasz Grabókám, hello hello. Ja, jussak ki, ennyi edől. De Grabókám, te nagy izé vagy egyébként, szakértő vagy, kérdezem egyébként. Most te látsz majd különbséget a tegnapi mai, meg a mai stream között? Várjál, mindjárt megyek egy karikát. Egyébként 200 valamennyiért már tudnám venni egy 40-70-et egyébként szírjak. Csak mondjuk a nagyobb márkájú, az kicsivel többet kéne ráfizetned. De hát most ki mire esküszik? Ugye nem ugrál ez a szar. De nem. Lumos. Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? Plusz egy Terra HDD, meg 500-as SSD, aha. Nekem is 500-as SSD van, de azt ki kéne majd cserélnem, mert legalább egy vagy 2 terrásra. Sőt, le kell szednem a Diablót, hogy mondom a... I have the dried billywig stings. A holnapi Now, avatárt, azt back rá to tudjam Gareth. tenni SSD-re. Only imagine how his new recipe is going to turn out. Revelio. Lumos. Szebb a kép? Tényleg szebb a kép? Grabó. Érdekes. Revelio. Pedig esküszöm, meg voltam rá győződve, hogy Lumos. a kártyából... Még jobb. Revelio. Ez kín van mi? Lumos. Élesebb? Tényleg? Hiszek neked? Revelio. Hát igazából... Még 20%-ot se... használ fel a proci. Viszont egy a gondom, hogy néha vannak ilyen renderlagok. Lumos. A kártyánál ez nem nagyon volt. Nyami nyami. Ó, tudok így lebegni, de jó. Ezeket még végig se kóstolgattam. Ezt a játékot most azért nem raktam át SSD-re, mert az avatárt akarom rárakni majd, annak kell vagy 90 giga. Annyira nem akarom leterhelni az SSD-t, mert azon van a Windows. Olyan sok izén meg nem maradt tárhelyem sajnos az 500-ból. Megint le is kellett vennem a Diablo 4-et. Vegyünk egy ilyet is. Láthatom, olyan jobb? Az érdekes. Pedig azt hinni az ember, hogy... Azért egy olyan szélreálló RTX kártya azért hozzá az izét.
Jó kis vatta cukor. Revelio. Na, ez mi? Ja, így... Yeah. És végigezek minden cukorkát. Megvetted majd... Én is a Gold Edition, nem az Ultimate-et. 30... Az igen! 38 forint. Na, gratu hozzá. Gratu. Én ma este töltöm le. Éjfélkor grabókám. Ami direkt. Sőt, még azon gondolkozom. Azon gondolkozom, hogy azt is possible lehet, hogy azt fogom streamelni, most nem kártyából. Kíváncsi leszek egyébként a izére. Lumos. Hogy fog látni. De azt mondod, szebb a kép. Amíg azt ti látjátok jobban. Revelio. Most nézzük. Meg... Na, ez a játék karácsonyi ajándékod? Ez csak textúra betöltés, úgyhogy parázzatok, hogy ilyenkor. HD-n sajnos azért várni kell még. Ha ez van. Várj, itt volt. Revelio. Ja, hogy itt ez. Woodcrafti Hengist. Ugrabuk Hengist ábrázolja, aki úgy hiszik, ő alapította a... Ja, hogy ő csinálta a várost. Aha. Ó. Azt nem is tudtam. Várj, ott volt egy papírka. Ott. Ugye? Revelio. Itt is van egy papírka. Minden tudó lapja, ezek a hódok a vajsörnövű népszerű varázslóitalt is tartalmazzák, hidegen és melegen felszolgálják, ráadásul enyhe alkoholtartalma miatt olybá tűnik, a háziban akkor sokkal jobban hat, mint az emberek. Oh. 3 közvetítés egy sorozatban, na az már alakul. Bravo. Zonkó csodabazára. Roxford Jákos falusiak által egyaránt rendszeresen látogatott Roxford Zonkó csodabazár és a csínyek és a viccek boltja. Mintha izé a... Na várjunk csak. El kéne menni. Ti. Azt mondja... Megy vissza Gerethez. De most Geret... Az jól emlékszem. Az Roxfordban van? Ja, az itt van repülés. Ja. Halló? Kövesd a pillangókat. Hol ez a faszi? Az valahol itt volt szerintem Roxfordban, mi? Az a repülés óra. Ja, ide kell mennem. Jó, hol álltam? Mondjuk ide. Nem tudom, hogy számolja a baj többet, vagy így. Hát most én nem tudom egyébként, én se grabó. Sőt, tudod mi a durva nekem, hogy rámégy nézek az applikációra,
egy embert mutat, és közben még círjak, és te is itt vagy. Ami már több mint egy. Stream elejét a végéig. Nem tudom. Ettől az applikációtól vagyok kör. Sose tudom most megkülönböztetni, hogy most hányan vagytok itt, meg ki nincs itt, vagy ki van itt, meg ilyenek. Most is azt írja egyébként. No de, tényleg az lesz a cél, megcsináljuk ezeket ezt a mellékküldit, 2 főküldit, azt elvileg kinyílik az orvosi szárny, meg meg az a más rész már mindegyik megvan. Megnézzük a maradék háztokent, és beváltjuk őket. Nekem mindenféleképpen kell az új tokenem. Revelio. Elmutatja. Ja, itt volt. Hello, Gareth. I have those dried billywig stings. You got them! Incredible. Getting them was more work than I expected. I'd like to be paid for my time. Course. Didn't think it would be that much trouble, but I'm happy to pay for your help. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of... Na, fizet is. Helyes. Fizessen is. Quidditch tábla. Na, 300 pénzet adott. Oké. I couldn't agree more. Hogy telt a napod, Grabó? Mesélj valamit. Ezt a izét már megcsináltam korábban, úgyhogy nem, már meg lett a loot. Ja, jó, nyugodtan. A cím van azért. Mother always responds. It's astonishing what one can learn. Revelio. Na, megyünk repülés órára. Who do you think will fall from their broom first? Na, menjünk. Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now,
let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, Up. up, you stupid ratty school broom. Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Na nézzük. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do I take have my care. own broom. The brooms are school property. I is want them brilliant. returned in one piece. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What have you? Meow. Nice day for a flight. Good, I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. They did. Did anyone else see that? Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. Akkor egy volt az But I'm ajtó, getting hogy ahead csak... of myself. Na, We haven't hozzáteszem, még probably sosem met. szá... Tényleg? I'm Sose Everett szánkozom? Clopton. Am I right in suspecting Wow. that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. Jó What hangzik. did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. Esetállattok azért elég hó? The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need Ott to vagy escape időt, a amíg tricky eljött a könnyekkel, situation. Mikulás nem ígért. Oh! Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett.
our door. Let's hurry back. Looks like we've already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Sok eset, 10 centi eset állatok? Az komoly. Oh, hello, Nálunk annyira nem Professor. sok. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken Hát ez from pont jó each idő of you neki for not egyébként. following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. Jól nézek ki. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. I'll keep an eye out for you in the... Jó. Jól néznek ki így a fűszál is. Na. Küldi. Mennydörgő főzetet ellenségeidől. Aha. Ezeket kéne még megcsinálni, most már úgyis megvan a izé. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. Ó, I jó. know a discreet place near there. Lehet, hogy megtanuljuk ma az egyik tiltott varázst, látod? Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Okay. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Most akarom a B betű. B betű. Várjál, nem lehet az, hogy... Nem mi? Hát valami megnézek az irányításnál, hogy séta, ugrás, repülés fel. Ja, space-ekkel? Nem a space-ekkel. Való. Azt hittem a B-vel lehet előhozni. Seprű, seprű, seprű. Gyorsított roham, séta, futás, repülés fel. Le.
Na pedig azt hittem a B-vel lehet előhozni. Szevasz, Razi! Te is kezdesz? Na. Ja, te árkozni fogsz. Jó, hallottam. Kripta árnyékában. Most jön szükség szobája. Kezdek. Átad? Pikpakutól érlek. Ja, lehet, hogy vennem kell seprűt, és azért nem engedi még meg. És trepkedjek. Lehet, hogy van egy olyan sanda gyanúm. Gyerem vagy? Na. Nem történt szinte semmi. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. Meg I hardly kettő see what kell. all the fuss is about. Kettő ilyen kis facak kövecske. De jól emlékeztem, akkor... Mindegy. Ott, hogy kell vennem még seprűt, azért nem tudok itt seperkedni. Aha. Jó, el is megyek egyébként, veszek most egy seprűt. Úgy döntöttem. Bár szerintem mondjuk pénzben annyira nem álljuk túl jól. Nyomjuk ide. Jó tettél, cédek! Kettő-három kulcsok miatt sokat kell majd keresgetni. A izére gondolsz? A háztokenesre? Én szerintem az elzárt részem a... Aztán van egy az orvosi szárnyba is. Arra jól emlékszem. A másik kettőt, ezt nem tudom most per pillanat hol van. Te is sült kolbászt tettél? Egyelek meg. Na, amúgy én is sült kolbászt tettem. Jó kis csalamádéval meg izével. Na, egészségedre. What are you up to now? Revelio. Itt van meg egy mellékküldet. Ja, de én mondjuk ide kell bejönni. Ah, new face. Wonderful. Foszlott cseprűnyél sportfelszerelések. Esküszöm, meg ez meg jó lenne még a mugliknak a cégérjére is ez a foszlott cseprűnyél. No, hello. Na, ennek eladjuk egyébként majd a cuccainkat. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spin Witches. Apologies if you Az, came by én is before most and ára weren't able to szerettem. come Már in. mondjuk ketchupros meg Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as De London kettő to jó. meet with my Sőt, amikor supplier. vegyítem. And I've only just returned. Thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Persze. Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrow. Tiszafaszövő seprű meg. No matter what Szélkakas breed you choose, you'll be seprű. pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Nekem Nimbus 2000 kéne, fiam. Van az is?
Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Egy jó Nimbus 2000. What are we looking for today? Na, ezeket eladjuk. Nice doing business with you. Kettő. Az is mehet a levesből. Csíkossál. Hát... Eladjuk. Na, és az én seprőm... Az én kedvenc seprőm, ha jól emlékszem... Seprő That megtekintése. item is of the highest quality. Ez volt. Ezt használtam az előző végjegyzésben. That item is of the highest quality. Ez csöves. Ez nagyon csöves. Ná. Maradunk a You'll be tüzesnél. thrilled with that broom, I promise you. Én maradok a tüzesnél. Szerintem az néz ki a legjobban. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some Jó tetted, Grabó. Szerintem az a legjobb. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitude. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using an ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report... Oh. That sounds... The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and... Na. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Ja, itt nem lehet. Can't help but admire Mr. Weekes' enthusiasm. Ki kell mennünk. Azt hiszem már itt. Jaj, aha. Ja persze, 3-as gomb. Incendio! Nem így. Így. Nem volt fura, én azt hittem a B-vel lehet. Hát azért nézzétek meg, azért nézd meg, hogy azért a tüzes seprő az még mindig menő. Tök jól néz ki, amikor ilyen effektet nyom. Nekem legalábbis nagyon bejön. Nem tudom, akármit most szerintem a tüzes seprő a best. Ezt sajnálom, hogy ezt a Quidditch bajnokságot nem tudták megcsinálni. Multiba. If it isn't Slytherin's newest broom talent. Ja. Ja, meg a csajjal kell beszélni. Hello, Melda. Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started. Féltékeny vagy. Someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason,
Now people think you're competition. I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to... I hold one of the fastest times on this course. Menjünk! Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. This is rather fun. Excellent. Hopp! Elvileg átmentem, ugye? Ezt lehet újra kéne kezdeni. Made it! Okay. Now that's more like it. Hopp! Ó, még befértem. Ups. Az 1.53 meg volt még így is, hogy elcsesztem. Nem volt kihagyott gyűrű. Jó, oké. Franyó. That's not... You must have... Igen, csaltam. Don't think this is Persze. over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. Challenge accepted then. You can try to prepare by racing this course again. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Well done. Jó. Ja, hogy még itt kell versenyezni. Valaki 1.32 alatt csinálta meg. Will be glad to hear how I fared. A második lettem, mit akarsz? Ez majd a másik alkalommal. Na, viszont megyünk és csináljuk, mert haladni is akarunk. Kinézet. Igényes kézbesítés. Jó. Menjünk ide. Roxford. Nem tudom honnan menjünk. Innen. Tényleg, és milyen izék lesznek nálatok, srácok? Szaloncukrok. Kinek mi a kedvence? Meg mit hozott a Mikulás ma? Ne felejtjük el, mindenkinek boldog Mikulás kívánok egyébként. Ha még nem mondtam volna. Boldog Mikit. Holnap ne felejtjétek, Avatar és Game Awards lesz, úgyhogy késő este. Szóval, akit érdekel, azt vagy nem tudom még, hogy lesz-e belőle stream, lehet, hogy nem. De viszont Discordon fenn leszünk, és nemféleképpen nézzük, akit érdekel, az nyugodtan tud csatlakozni. Úgyhogy várunk mindenkit sok szeretettel.
Így ekkor is, meg akkor is. Over here. Egyébként felszerelésnél... Hát meg kéne találni valami jobbat. Hogy ezek a kinézetek vannak. Ó, viszont vannak kihívások, kaptunk, megcsináltunk egy párat. Ó. Új, kezdjük kinézet is. Jó. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Megyünk a kriptárba. This way. Menjünk akkor. Lumos. There's a secret passage just here. It's well disguised. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. Lumos. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. A leggagyibb cuccokat kapom most, így az elején, hogy elnézem. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Yes. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. No. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Confringo. Azt hiszem ez volt a robbantós. You're getting it. Ugye? Ready to actually try it out? Stick to the targets though. Oké.
valamelyik helyet legyen. Összeállítunk egy olyat, hogy... Egy harmadiknak. Best to keep the Undercroft intact. Confringo. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Revelio. Confringo. That's it. Wow. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Oké. Confringot megtanultuk, de azt hiszem, ahhoz raktam még skill pontot is, úgyhogy az jó. No, itt lesz a izé. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Kamuzzunk. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one Minden Mardekáros hazudik. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Mekkora egy pöcs! Apukám ismeri az igazgatót, az beárullak. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about Mandulás sírka. Oh, na jó étvágyat hozzá. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much.
Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. Hallod, He doesn't need your nehogy a help. halálátkot használjam ellened, fiam. Szóval nyugodjál Sebastian is meg. going to get an earful about this. Megnézem az arcodat. Vigyázzál. Ekkora egy pöcs. Na mindegy. Együk a szükség szobájába, srácok, megnyitjuk. Mert köl. Nagyon is köl. És hogy lássatok valami szépet is. Ugyan férgesen, nem grabod, de most őszintén bazd meg. Megmondanak apukámnak, az kapu, majd az igazgató bácsi majd ellátja a bajodnak, tudod mit? Olyan konfringot kap a hátsójába, hogy nekem fog fájni, nem neki. A bolond. Revelio. Na várjál, a följebb van az? Hova kell menni, bazd meg? Lumos. Ja, idáig fel kellett jönni? Az igen, fiam. Oké. Ja, mert itt van a... Persze, a szükség szóval itt van. Megsimogattad volna ő köllel? Professor Weasley? Majd a Cruciatusszal fogom simogatni, grabóke. Somewhere away from prying Csak eyes. legyen meg. Gyerekek, kínzó átkok tömkelegét fogom gyakorolni mindegyikre. Alig várom. Csak ezért megy ez a végigjátszás. Sötét átkok tudora leszek. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. Az. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Amúgy ez is egy nagyon jó rész, amikor megjelenik előttem a szükségszobája. De annyira jó meg van csinálva. Amúgy 2 nap alatt 20 szintet mentem, az elég durva. Én azt mondom. Ahhoz képest a 40, azt hiszem max 40 szintes, azt mondta Razi is. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Lumos. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to Eskü, mint a suggest filmekben, az meg nagyon by durva. walking past that bit of wall, focusing on what you need. But Revelio. you've managed to reveal the room on your own. Lumos. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Jó van, Geri, de ezt There's no chance I'm nem vagy clambering igazi over this Harry mess. Potteresta. Nem tudod átértékelni ennek a jelentőségét. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Na, megtanuljuk.
Plutty. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Várjál már, ez nem úgy megy el. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Ez szerintem kurva jól néz ki. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness! My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we Hosszú ideig vártam itt rád, talán néhány centivel több pergament kaptál, mint vártad. Szólj, ha megpróbálnád újra találkozni velem. Szíves üdvözlettel T. T. Revelio. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Bocsánat! Annyi problémád van, kép. Lumos. Ja. Levioso. Levioso. Azt hova is kell rakni? Ah, látom. Erre akarom vinni fölfele. Várjunk csak. Oda rá kéne rakni. Talán így jó lesz. Ja, egy kalap miatt jöttem ide föl. Yay. Lumos. Vajon hova tűnt a prof? Ja, itt van. Találtál valamit ott? Revelio. Ugye az csak csúszni lehet ott. Hope this isn't as precarious as it looks. Mi van a havazással? Hagyj essen! Az a dolga télen. Lumos. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Az igen. Ilyen nekem is jól jönne.
Ki se sértő, hogy a szoba szerint fürdésre van szükségem. Szemtelen dolog. Hát na. Revelio. Ó. De szép. How does anyone Gonosz eset, other azt than én sem herself szeretem. manage to get around in here? What was that? Was that a golden snitch? Ja, ez egy cikesz volt. Perhaps you should summon your wits and Lumos. find out. Trombitás virágocska. Repülő könyvek. I hope that house elf can find us in here. Az mi? Oh. Revelio. Nagyon vízesek ezek a virágok. Ah, jó pofák. És mi van, hogyha én... Aha. Lehet, hogy... Leviosa. De hát akkor oda ugrani? No. És a közelebb hozom azt. Még így se. Nem. Nem emlékeztem, hogy lehet itt variálni. Leviosa. Valahogy is szerintem át lehetett valahogy menni, nem? Ott közelebb kéne raknom. Leviosa. Ezt ugye megnézem. És mi van? Leviosa. Pedig azt valahogy ki lehet onnan hozni, nem? Hát ez az eltüntető genyó kell hozzá? Nem. Mindegy, menjünk tovább. Azonban nem azon az egy ládán fog múlni az élet.
Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Esti. Is this the student? Indeed it is. Hát ijeszgetni nem szép dolog. Deke has been a friend since Amúgy I was szia, a second üdvözöllek. year. We discovered this room. Jó újság van. Hogy vagy? I Hogy mentioned vagy? you to Deke. We believe De that you hogy might be nem? able to benefit Igen. from this room like I did. Na várjál, csak majd elbíztak egy ilyen izére. Ilyen horror szabaduló szobára. Na vagy kíváncsi leszek, hogy te mennyire fogod ott jól érezni magad? It's unplottable, so won't appear on any map. Minden oké, és itt velem? Meg vagyok, köszi szépen. Deep seen students Oksa in need of an mehetünk? extra Na, file zsír. for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the room of hidden things. I was thinking Hozhatsz, nem nekem fog kelleni. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Elviszed Bibiperusát? Hát az... Hogy fogod rám férni? Egyébként terveztek Magyarországra jönni? Eszti? Karácsonyra vagy szilveszterre? Úgy megkérdezem. I look forward to seeing what you do with the space. Ah! And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent! It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Ja, majd csak áprilisba. Oh. Hát az nem most lesz. Meló lesz nekünk, mert ugye ki kell szolgálni az ilyen népség. Nem, hogy kiraknátok egy ilyen izébe, tudod, ezt a svéd asztalba. Egyetek, barbak, az jó van. I don't have anything for this at the moment. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Ja. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Szia, törpi! Azt mondja, törpi! Én ezt nem hagynám, Gravó! Conjuring? Mi az, hogy The törpi? magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Ó, idéző varázslat. Jaj, ez így nem jössz, jó? De jó lesz. Szevasz, Zoltán! Very good. Mi a pálya? When conjuring more complex objects, Már megszokta, nevelve van. Íj, azt mondod ezt. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to És ki nevelte, ha szabad kérdezni ezt? Ki volt az a bátor jelenkező, akit a Gravónak ilyen... From tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the Szitut resources hozott. I need? Na mi újság, Zoltán? Jó volt a mai kis streamecske? Szavasz, Erik, hello, hello. Én jól szórakoztam, az biztos. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already Mi újság van, Erik? Mi a helyzet? Gyerekek, holnap Avatar. Beindul az Avatar úr.
Go ahead and conjure the potion station and potting table. Úgyhogy orba szájba az fog menni most, ameddig ki nem viszem maxostul mindenestül. Aztán majd visszatérünk a Hogwartsra. Te is jó van, Zoltán, helyes, helyes. Aztán idézd meg egy palántázó asztalt, meg egy bájittal főző asztalt. Na várjál, csak ez nem fog kelleni, úgyhogy... Abracadabré. Na nézzük. Kéne nekem egy... Ez tudományos? Rustikus? Eklektikus? Botanikus asztal. Botanikus kell? Nem, bájt. Micsoda? Palántázó. Itt vannak. Kis palántázó. Azok olyan kicsik. Na gyerek, várjatok. Na milyen stílusú legyen, szerintetek? Ilyet nem akarok. Ez a hugrabuggos volt. Ez a lila meg olyan... Szavasz, Angel úr, hello, üdv mindenkinek, szavaztok. Igen, Avatar holnap. Ma éjfélkor már le is töltöm, kis... Egy nagyon picit megyek előre, hogy minden flottul menjen. Azt mondom, hogy ezt próbáljuk meg, úgyhogy már majd holnap mindenki sok szeretett. Aztán délelőtt már... Lehet, hogyha lesz időm, akkor már belekezdek. Hanem akkor kora délután, de mindenféleképp. Ja. Kéne. Hát tegyük ide addig. Semmi különös nincs most. Frissítés alatt van a PS4 és egyben Call of Duty. Tudod a Call of Duty-t? Nice. De barzonozol, vagy mit csinálsz? Vagy MV-zel? Azt mondja, bájittal főző asztal kell. Várj, csak bájittal. Szerintem te leszel a bájitalos. Ugye? Igen. Amúgy ez jól néz ki, nem? Amúgy tényleg így koponyá... szerintem ez fasza. Jó, ameddig nem lesz nagyobb, addig jók ezek. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Bár lehet, hogy kéne még csinálni még. Csak 3-kor legyen a stream, mert pont akkor érek haza. Én mindent megteszek, srácok. Az biztos, hogyha belekezdek, akkor vagy délelőtt lesz, tehát ilyen vagy 11-től, vagy hogyha délutánra is esik, akkor biztos, hogy 3 után, tehát... I will be sure to speak with Deke if I need anything. Még nem tudom, hogy alakul a holnapi napom. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Na, megvan a szükségszobája. Fókuszfőzetet nem tudunk csinálni, de maximum főzetet tudunk. Ja, ez a sziklás. Abba csináltunk egy párat. Lehet, hogy még rakok egy párat. Befér oda? Bazd meg. Várjatok. Át kéne helyezni. Várj, át tudom én ezeket helyezni, nem? Tudok ilyen szőnyegeket is csinálni. Állólábba. Csinálunk egy ilyen... Mit szoktok egy ilyen... Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Ez nem elég dark is. Tessék, csinálunk egy ilyen dark isat, mit szóltak? Ide. Ilyen dark is szobrot. Így. Csak hogy örüljön a bicebóce. Mit szóltak? Így.
De mondjuk hova rakjam? Deke hasn't seen this many plants here before. I've more to teach you about Így. transfiguration. Oda betesszük. Automatikusan frissít az összes játékom, azért frissít a Call of Duty. Hát, az még frissíteni is fog egy párszor. Ha hoznak bele annyi contentet, hogy... Mármint ilyen kiegészítő contentet, vagy csoda. Jó, Mennyi izén van? 3 izén... Cuccosom van? Nem sok. Csinálom még ilyen bájitalos genyót, mert... Hagy menjen itt a tömegtermelés. Legyen nálam egy pár darab. Így van, de az majd csak fölülre kell majd. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully. Return to me once you've gathered enough. Mennyi kell? I have the moonstone you requested, Tessék, meg is Professor. van a holdkő. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology. Why don't you try it on? Mit kell csinálni? Fali díszek. De gyerekek, előveszük a... Azt mondja, kell egy fali dísz. Széles tükör. Most tényleg ilyen Quidditch tábla. Szárnyas tükör. 5 darab kell? Ja, az fajn. Na várja. Tegyünk valami művészeti alkotásokat is. A nővérke és a kisbaba portré. Házi manók és gazdájuk. Ábrándozó boszorkány portré. Ez hogy néz ki? Ez egy boszorkány? Érdekes. Tegyük oda egyet. Ez is beleszám? Ó, de jó. Mik vannak még itt? Elegáns varázsló portré, civakodó párportré. Mi ez? Átszellemült varázsló portré. A furkász az jó. Ilyet teszünk még egyet. Mondjuk. Hova tegyük? Ha portré lennék, hova kerülnék? Mondjuk. Lehet, hogy oda kéne. Tegyük ide, tegyük ide. Nézzük, mi van még itt. Hasznos eszközök. Az már van, az nem kell. Házi manó és gazdájuk. Teszünk még egy ilyen szépet. Nagyon cuki. Ábrándozó boszorkány, az van. Elegáns varázsló portré. Na még rakunk egy ilyet. Úgy. És jönnek most a padlódíszek, hogy ezek nagyon fontosak. Gótikus szőnyeg. Ja, hogy... Aha. Teszünk egy ilyet. Megmondjuk egy ilyet. Tojásos tokét tesz rá? Na, jó étvágyat hozzá. Sárga nem jó.
Na, még egy padló dísz kell. Ezt már jók is vagyunk. Hát nem tudom. Tegyünk ilyen távcsövet? Talán még jó pofának tűnik. Mondjuk ide rakjuk. Jó, hogy ezt lehet megszínezni is. Jó, hogy... Legyen piros. Good work. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. Módosítás. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate. Okay. Just aim Szóval módosító. any conjured item and perform the altering spell to customize it. Mi is akartam módosítani egy picit, úgyhogy nézzük meg, hogy... Jó, hogy a méretét, meg a színét... Oh dear, Deke thinks perhaps you didn't know. Méretváltás, oda várja. Jó, hogy így lehet még nagyobbat is csinálni. Öcsém. Egész végig ezt fogom nézni majd. Vagy ilyen picit csinálunk, mit szóltok? De befér? Na. Oda betesszük. Egy tájnak a stílusát fogjuk megváltoztatni. Legyen ez. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on Na, ezt az új dizájnt akartam. Módosítsd a szoba balkonját. Oh. Ez a balkon része. Hát... Na, legyen ez. Hogy a padlóján. Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Hogy? Ja. Lumos. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? A makkodra, azt persze! Milyen makkodra? Hagyjuk már! Azt tudod mi? Az még egy izése. Még diócskának se lehet nevezni. Makkodra?
Helyzet, Tom. Sötét titokzatos térre be. I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest. Ijeszgeti próbál engem a Tom is, nézzétek meg. Sounds perfect. Nézzük. Legyen valami kísérteties, nem? Ó, na, az van akkor. Jó az. Quite a difference. Ugye? Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Thank you, Professor. Eszti, jó reggelt, azt mondja. Itt még egy szoba. An even bigger Mi a helyzet, Tom? Mesélj valamit már! Hallod, átírtad a nevedet a Rock Tomnak? Ez tényleg igaz? It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spells. Thank you, Professor. Yeah. Deke thinks you are doing good work here. Kapsz egy ilyen turka levet, mit szólsz? Tohonya turkalé. Ebből nem ártana csinálni még egy párat. Revelio. Ilyen botanikus genyót. De befér ide? Baszki. Várjatok. Erre kicsit el kéne pakolni azt egy picit beljebb azt a izét. Úgy oda. Egyem az uzádat, hogy úgy. Úgy. És akkor még befér ide egy kicsi. Gyógynövénytan, és úgyni. Ja. Jó, hagyj nőjön. Na, 8 darab. Mondjuk most ez elég lesz, hogy ideig. Na! Most, hogy így, úgyis még kell majd venni majd izét, majd terveket. Na! Megyünk tovább. Szerezd be, majd használj mandragórát egyszerre több ellenségre, és csápfüvet kell még szedni. Aha. Vajon tudok csinálni nagyobb izét? Tárolót? De szerintem nem, mi? Van egy olyan sanda gyanom, hogy nem. De viszont én ezeket eltüntetem ide, mert borzalmas. Hogy lehet ide rakni ilyeneket? Úgy, nekem kell a hely. Ezek a botarikust? Aha, ezek le vannak zárva. Franc! Kell venni terveket. Vannak itt székek, meg asztalok.
Az sokra nem megyünk körük. Növénytani aranytrófea. Szezonális dekoráció. Töklámpás karány. Lett volna karácsonyfa? Megszerezhető a világszerte megtalálható ládákba. Azt meg akar... Na, jó karácsonyfa kéne. Tényleg, Rabó, neked van karácsonyfád? Olyan mérges csápüvem van. Ezek a küldetést, hogy mi kell? Azt mondja, hogy... Jó, mérges csápüvem, mandragórát kell szerezni. De majd elmegyünk a városba tudunk venni. Jó, viszont... Oké, térképcsarnok, azt meg kell csinálni. Meg kell itt az orvosi szárnyat, ott is van még tokem, ami kell majd. Minél előbb meg akarom csinálni, hogy meglegyen a talár. Hova kéne menni? Menjünk ide. Ja, tudom, el kell menni majd, ja. Kell egy csomó pénz hozzá. Úgy is el kell adni pár cuccot. Abból lesz majd lóvé. A recepteket meg kell venni. Jaj. És mit hozott a Mikulás nektek, Angel úr? Eszti, Tomi bácsi. Mit hozott? Hogy Círiak, Erik. Ki van még itt? Kit megemlítést megemlíthetek? Let her finish. There might be a compliment. Revelio. And a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure Ja, maps. az nem jó. Moszkva. Ja, menni kell lefele. Gondot? Na, milyen gondot hozott neked? Ha, publikus. I was hoping to see you. You're back. Finally. Ja, Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toad. Why would you want to take toads? To a cave under the lake. And that's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Oké. Na most elviszik a könyvet a térképcsarnokba. Jó, hogy már itt is vagyunk. Ja, jó. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Mm-hmm. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. Egyébként ki milyen szaloncugrokat szeret? Elárulhatjátok.
Csiribiribiri. Zserésed? Én ilyen fekete erdőset meg Oreósat szoktam mostanság venni. De jól néz ki. Map. There's Hogsmeade. Telefon volt, szevasz. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. Zselés, marcipános, régen volt jó kókusz. Tényleg a jó kókuszos, azt is szerettem. Oreósat próbáljátok ki, nagyon finom egyébként. De nekem a fekete erdő az mindent visz, az olyan... Fú. If only you were here to see this. Te nem szereted? Nem baj, több marad nekem. Na, itt a pali. Elhoztuk neki a könyvecskét. No de... Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend. See now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. Jaj, jó persze, pilóta kekszt, bármikor megeszem én is. Magical ability, the potential and power of which will unlock Fűrész, borízó a kekszes. The location of each of 4 trials will, in time, gondolom jó olcsó lett. Hát nem, hát igen. Egy dobozzal veszek igazából, de hát abból nem adok senkinek. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey. And of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps igazából... So, the passage ha már 9-kor írsz, hogy mi van akkor, már talán vagy 10-kor akkor följössz, azt ennyi. Küldenék ki neked ezt, szeretnéd? Küldjek ki? They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic wielded by goblin kind. Hát akkor ezt beszéljétek meg kettőtök között, jó? Powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. Csak pont a Tom után írtad, és egy kicsit félreérthető volt. Do you trust Professor Fig? I do. Jó jött ki, ja. In the light of your considerable skill, fekete erdősre? Figyelj, legközelebb megyek Oceanba, akkor majd nézek, jó? You will find the location of the first trial. És nem tudom a címedet, meg ilyeneket, szóval az privátba küldöm. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Meg nem tudom, hogy elkapkodták-e azért. Viszik, mint a cukrot, azt is. Kérje meg Grabótól? Mi a Grabó, hozzá szokott járni, vagy mi a tök? Perverz állatok. Én nem Grabó, a Tom. Tomból jön ki ez az állat. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well nem adom oda senkinek. Na, akkor már ezt ti buktad. Akkor buktad. Join me as soon as you can.
Tombolja ki, tombol. Hallod, neked ilyen Rocktom, tényleg az lett a neved? Átírtad? Discordon, te bolond. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Minden hétvégén együtt bulizunk Dresda utcáin. Az szép, az gratu. Az igen. I'll find you at the tower as soon as I can. Pontosan. Be careful. And do not tell anyone. És nekem német sört mikor fogsz küldeni ezt cserébe? Már nem azért, hogy viszonzásképp, csak úgy kíváncsiságból megkérdezem. Jó, ez főküldi lesz, ide még nem megyünk. Megcsináljuk a mellékküldetéseket, nézzetek már, annyi van, mint a dög. Megy jaj, még el kell... Jó, oda majd... Oké. Ezt kéne megcsinálni még. Meg... Mennydörgő fő... Mennydörgő... Az melyik az a főzet? Azt is venni kell... Jó, akkor... Már 2 ok miatt is el kell mennünk a városba. Sőt, 3. Jajjaj! Ne búzzál, ne búzzál! Magánrepülővel szoktam menni. Jaj, de jó megy, grabókám, neked egyem az uzádat. Aha. Ez üzés. Aha. Jó van már, gyere már be! Nem jó hallottad? Ilyenkor bezzeg nem jó hallasz, mi? Hát jó van. Jó. Na, már kezdődik, Tom nem bír magával. Fújt fel. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Az kell neki, a Tomnak kell ez a dermesztő varázslat, kicsit lehűtsük. Nagyon fel van fokozva. Most stabil, jó. Na, meg kéne találni ezt a 3 maradék izét is. Jaj. Lakatos szekrényt. Lakatoszt. Lumos. Sárkányka még alszik, bár már este van szerintem, nem? Revelio. I cannot do this for all eternity. De csak fújj szíjat, te szíjad már meg magad! Na most, ja, tényleg most már egyébként kívülről meg tudom keresni ezeket a hülye köveket. Jut eszembe. Sárkány ellen sárkány, igen. Jó süsű. Kéne még találnom 2 ilyen hülye követ. Keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. There, isn't that better? Aha, ott van egy. Látjátok? Ott fönt. Na, már csak egy kell.
Már csak egyke. Agyhúgyka. Igen, én azt kapok mindjárt. Esküszöm tőled. De láttam, eleve meg kiidegelt téged? Azt jól láttam? Hol van az utolsó? Vesekő, meg mizé. Tényleg egyébként Teszti jó, hogy itt, hogy akartam kérdezni. Láttad, hogy holnaptól már lehet kóba nyomni a Medieval Dynasty-t? Ha még itt vagy. Azon még gondolkoztam is egyébként. Ez kóba azért nem lenne olyan rossz. Ó. Ez csak a leírás. Oké, van valahol még egy darab ilyen kis hülye kövecske, de hogy hol a bánatban? Most ez hova viszel? Abba mit kell csinálni? A lényeg az, hogy ilyen középkori város kell összetennünk, ahol megy a gazdálkodás, meg ilyenek, és össze kell hozni, el kell csábítani, mit tudom én, más faluból például hát jobbágyokat, hogy azok is, hogy nőjön a városunk, lehet kocsmát csinálni, meg kereskedés, meg ilyen földeket lehet, meg mindenfélét. Hétfőket szerdán ráérek. És akarok veled eljátszani? Én csak azt én nem azt mondom, hogy nem akarok. Én csak mondom, csak rákérdeztem, hogy tudsz-e róla, hallottál róla. Ja, itt lesz kint akkor. A egyben vagy a hétfőket szerdán, ráérek. Hát figyelj, hogyha van kedved, meg ilyesmi... ott van. Akkor... valamikor majd össze lehet hozni. Aztán a Game Pass-ban benne van. Össze lehet azt hozni. De mondom, hogyha mi többen összeállunk és van kedvetek, szívesen végigjátszom. Meg ráadásul ott magyarul van magyar nyelv is benne egyébként, Tom. Úgy elcsábítsz mindenkit? Hát figyelj, akit akarsz egyébként. Nőnek a kis puják, érted? De azt nem tudom, hogy akarják megoldani a kóba, amúgy így. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Na, oda gyűjnek ki a köveit. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Csak akkor, hogyha Grabó is jön, felől nem jöjjön, engem nem szabad. However did you do it? Beszéld rá a Grabót. Well, may I have my gobstones back? Van benne harc is? Van. Azt hiszem van. Nem, azt hiszem megtartom őket. I'm afraid I've decided to keep them. That'll... Yes? Finders keepers, I'm afraid. I knew it! You're just as bad as everyone else! Ugyanolyan rossz vagyok. Jaj, utálom ezt a sulit. Szarügy. Nem, hogy gonosz vagyok most ebbe. Ó, nem vagyunk még 20-asok? Szégyen gyarázat. Jó, meg lett ez a mellékkőri fasza. Legalább most megtaláltam, hogy kellett. Oké. Valaki új idézők udvarához. Ezt kéne megcsinálni, srácok, ezt a... Hol van ez a... Ezt, a ravaszdi kulcsokat. De hogy mi az a baj, hogy... Aha. Hogy útvonalat meg nem mutat. Fene dolgát. Úgyhogy ezt meg rá kell találnunk. Egyrészt tudom, hogy ezt van az orvosi szárnyba. Ja, ezt mindenféleképpen be kell csinálni, hogy tovább menjünk.
Mennydörgő főzet. Jó, el kell mennünk gyerekek a izére, ezt bevásárlunk. Úgyhogy ez most úgyis el kell menni a... ide. Szépen mindent megcsinálunk ide, amíg az összetekercseshez. Milyen zsotya lesz előtt? Hallod? Öcsém, te egész végig úgy fogsz dolgozni kint a mezőn, bazzeg, hogy hozzám nem fogsz érni, az biztos. Te, gegyó. Ütleg váglak majd a izével, a seprűvel, meg mindennel. Játékban úgy szokott lenni. Jó, hallod, de jobb nézni egy női testet, mint egy férfiét. Meg jó, hogy... Most is nővel vagyok, igen. És akkor mi van? És akkor mi van? Szerintem még jobban, sokkal jobban élvezhető. Oké. Hova tett engem? Ja, itt vagyok. Oké, megnézzük itt a tekercseket. Milyen tekercseket tudunk venni? Az az első. It's always nice to see a familiar face. Jaj, a szép fejed van. Let's look at what we have, shall we? Állatetető idézős, játékdoboz és aprítóasztal. Trágya kompó... Ilyen drágák vagytok? Hát ez borzasztó. A pleasure doing business. Na várjatok, T alakú bájta a főzőasztal. Közepes. Palántázó, 5 kis cseréppel. Az viszont kéne. 2500-ba kerül, bazd meg. Palántázó asztal. 3 A 3 cserepes drágább, mint egy 5 kis cseréppel. Még ez közepes cserepes. Hú, az jó drága vagy. Anyagfinomító. És megfőzni egy véletlenszerű kiválasztott ugráló. Nem is emlékeztem, hogy vannak ilyenek. Azt tudtam, hogy van ez. Hát... Ja. Nothing like finding just the right. Legalább ezzel többet fogok tudni majd. Ezeket meg kell venni, bazzeg, jó drágák. Micsoda? Sokszor beragad ruha nélküli bág miatt. Cyberpunkba? Sose Cyberpunkoztam. Azt mondja, hogy küldetés. Itt van nekünk tesztrepüléshez, el kell mennünk. Ez takarmánybolt, az nem? Ja, itt van. Itt velem szembe. Szevasz Blade, hello, hello! Na, ha levarázsolok, én tudod honnan mindjárt te? Miskolci betyár, hagyjál már! Levarázsolok én pikpak. With something to report, I hope? Mi újság, Blade, hogy vagy? Mr. Wee. Na azt mondtad, elnyomom, ne haragudjatok, de... Gondolom a... How to address the issue of altitude is it? Figyelős párhuzat családi. Univer ketchup kilója drágább, mint a kis szerelés. Hát jó, de Univer ketchupnál nincs jobb. És szerint én is Univert eszek. A mustárba a Globus szeretem. Azt mondja, Pipinnel kéne beszélni. De a Pipinke hol vagy? Ja, ott a Pipin. Te hülye vagy. Istenem, tudom, bazd meg. Hogy? Te hülye. Kaptunk. Szintlépés. Csak mondom, te már ma tudod nyomni az avatárt a Uplay pluszodba. Igen?
De várjál, Blade holnap jelenik meg. Elvileg éjféltől lehet letölteni. Legalábbis én azt kaptam, azt az infót. Revelio. Muster a kis boltban. Mit csinál? Muster a kis boltban találtam iszonyat jól tetszik, hogyha már csak stílusú baromi fel. Hát, de melyiket, ezt a magosat, vagy azt a rendes mustát? Na van ilyen, dijoni mustár is. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Jaj, te már letöltötted, de megy a visszaszámláló visszafele. Aha. Majd megnézem, hogy stream után egyébként, hogy... Hello, Mr. Hogy működik. De én úgy tudom, hogy holnaptól lesz, vagy Blade. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Az a pár óra, az a mit sem. Taken to turning every visit into an argument. Akkor robban, az biztos, hogy akkor jön. About the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, milyen az avatár? Én max egy-két percet láttam belőle, de akkor is csak igazából a környezetet néztem, hogy mennyire részletes. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Vagy nálam belenézel, Angel, köszi. Kedves. Megtisztelő egyébként. Ó, várjatok, mit lehet nála venni? What can I do for you today? Mennydörgő, aha, csak nincs főzetem. Bassza meg! A láthatatlan már tevő bájta. I hope to see you again. Farewell for now. Jó, csináljuk meg ezeket a küldiket, mert most pénz kell. Meg cucc. És merre mész? Az hülye. Jaj, ez olyan messze van! A világ vége tökén kettőbe. Hova kell menni? Jó, tudom. Jöjjön, Oxford völgybe kéne elmenni. És oda kéne fölmenni a... Aha. Oké. Hát itt azért még lenne. Látjátok, mennyi dolgunk van még? Úristen. Ez mi? Ezek... Igen. Aha. Meg ott van még egy íző cucli. Hát lehet, hogy meg kell csinálni ezt a vackot. Merek? Ki kéne nyitnom a izét, az orvosi szárnyat. Lehet, hogy oda megyünk most. Minél előbb. De most már gyorsan eljutunk oda, mert van seprünk. Micsoda? Hát igen, igen, de neked Uplay pluszod van, és a Uplay pluszod Premium Edition van, és ez a verzió egy nap előtt már lehet nyomatni. Lehetne nyomatni? Bírni fogja a gépet, Zsotya. Mármint ez kérdés, vagy kijelentés? Nyilván nincs ott a kérdőjel, de azért megkérdezem, hogy... Mizu. Egyébként igen. Jaj, bírni fogja el? Aha. Persze. Persze. Néztem egyébként, most jelenlegi ugye felbontásban, mert csak Full HD-ben vagyok, nem 2K-ba. Olyan a monitorom, hogy csak Full HD-s. Persze, bírni fogja. Lazán. Meg amilyen most
van benne új proci, meg kártya is, úgyhogy... Persze. Ja, és az Ultimate-et is lehet játszani, aha. Hát gyerekek, ha... Igazából én ma Hogwartsot terveztem, de most nagyon akarjátok, most... Letöltsem nektek? Az is szerintem csak egy fél óra múlva kéne kezdeni. Ide beállítgatok meg ilyeneket. Szeretnétek? Na még megcsináljuk ezt a fölküldit, tudjátok mit? Aztán ránézek, hogy igaz-e. Sőt, várjatok, most ránézek. Tudjátok, hogy most ránézek. Hol le tudom ezt szedni, mert sem biztos, hogy le tudom. Azt mondja, hogy pillanat. Be kell lépni az Jubiba. Addig megkukkantjuk. Ezt hanyagoljuk csak a putter! De hát azért ezt is végig fogjuk tolni, mert a barátod is, meg mások is szerették volna, hogyha ezt végig toljuk. És ha már elkezdtük, akkor végig toljuk, persze. Nézzük, hogy bírni fogja. Bírni fogja egyébként, ezt ne aggódja. A 40-70-en van. Mi a grabolz, nem a barátod? Vagy mit mondjak? Ivó cimborád? Te már tegnap letöltötted? Az jó. Na várjatok. Megnézzük. Én azt tudom, hogy annyit tudok, hogy éjféltől lehetett tolni. És a Jubiba... Hol van ez a jó madár? Ja, itt van. Ugye megnézem. Csak be kell lépnem. Most fejben nem tudom így a izéket. A belépési cuccokat. Ugye rákeresek. Hol van ez? 11. Oké. Igen. Igen. Na nézzük. Ja, hogy úgy 1, 2, 3, 4 ott. Csak szeretnétek, ha annyi lenne. Várj, megnézem egyáltalán. Downloaded... Tényleg van? Mi a fene? Szóval, hogy... Na ezt viszont átrakjuk SSD-re. Pikpak menjen. Hogy... Ryzen 5 5600X 3060 Ti. Tudom, azt vágesz. Hát gyerekek, akkor egy fél óra, míg ez lejön. Már mondjuk, hogyha abba hagyom a stream, hát... 20-25 perc. Siessek meg Grabónak lassan, mert róznia kell. Hát figyelj! Nem rajtam múlik. Le is csepétél Grabóra, azt mondja. Grabó! Hát gyerekek, 80 giga. Azt mondja... Mondjuk, ha így 110 megabyte per szekundummal megy, és akkor is legalább egy 4 óra. Csak megsugom.
Zavarja a streamet egyébként? Addig legyen just chatting? Mentsem el itt, aztán majd folytassuk innen? Mondjuk azt is lehet. Úgyis újra kell indítanom ezt a izét, mert át akartam rakni egy-két dolgot. Addig nézek Poreszt. De kedves vagy. Szépen vagyunk, behetek a levesbe. 80 giga 15 perc, sőt, igazából 11 vagy 12 perc, ja. Hát ilyen 110 megabyte per szekundumban jön le círják. Egyébként. Tíz perc, tehát 10-12 percet ír. Egyébként nézzétek, milyen jó kis hátterünk van már. Pitty. Az már net. Hát gigabites netem van. Na gyerekek, hát akkor legyen, toljuk ma akkor az avatárt, kezdjük el. De még ki akartam próbálni egy-két dolgot. Igen. Az nem a te gépeden van véletlenül, Tom? A kecske Poresz?